Üdvözlet mindenkinek! Ha szerda, akkor szerdai szimulációk, ahol minden alkalommal egy Tycoon játékot játszunk. Az előző héten kezdtük el az In Tycoon-t. Ebben a hangulatos és érdekes játékban vendégfogadót kell építenünk. A mai alkalom a terjeszkedésé lesz, így bővülésen és átalakításon is keresztül megy, fogadónk kocsma és éttermi része is. Persze nem minden kihívástól mentes ez a játék, így egyszer sajnos még csődbe is megyünk majd. Hogy onnét hogyan sikerült talpra állni? Tartsatok velem, és már is mutatom. Huszonkettő napunkat kezdjük már a dülöngélő dorbézolóban. A mai alkalommal az lenne a cél, hogy a lehetséges összes dolgot kioldjuk. Ezért mondtam, hogy ez viszonylag csak rövidebb tartalom lesz, mert ha jól látom, akkor 12. szinttel már minden elérhető. És van nekünk 7 darab development pointunk, amit el is tudunk költeni. Például tudunk mondjuk halat grillezni. Jó, akkor legyen egy ilyen halgrillező. Kérdés, hogy ide fog-e férni, de hogyha nem, akkor mindjárt elvégezzük a szükséges átépítési munkálatokat. Ide még ki lehet bővíteni ezt a kocsmát, illetve fogadót. Most jó veszteségesek is voltunk, és egyelőre, hogyha jól látom, akkor nem is tudunk semmit sem kioldani. Itt viszont ezt át tudjuk mozgatni ide, ezt pedig ide majd mögé. Megkezdődött közben a cseresznyevirágzás, ilyen szép fák nőttek a dorbézoló környékén, és túl azon, hogy föl kell ezeket takarítani, és az a baj, hogy egyébként közben ránéztem a játékra, ezeket most még akkor is föl kell ám majd takarítani, hogyha lesz nekünk ilyenünk, hogy housekeeper, mert az majd csak a szállodai szobákat tartja rendbe, a kocsmában továbbra is nekem kell majd takarítani, aminek nem örülök. De most ez van, és ide kéne valahova akkor ezt kialakítani, és ide majd még akkor elférnek asztalok, de akkor ide beteszek egy hosszú asztalt, és úgy jó is lesz. És akkor ez 300 pénzbe kerül, hogy tudjunk halat grillezni. Na pörgessük föl, jöjjenek be a pénzek, addig meg még én itt bőszen takarítok. Egy új hosszú asztal azért jöhet ide, legyetek minél többen. Cseresznyevirágzás időszakában 17%-kal magasabbak az árak, illetve 15%-kal nagyobb az elismertségünk is. Úgy látom, hogy elég csak egyszer megnyomni, nem kell ott tartani az egeret, na ez legalább jó. Utána seprű már magától végzi a dolgát. Egyelőre elég kattintás alapúra csinálták ezt a játékot, de megyek közben az egérrel és a billentyűzettel navigálok, egérrel meg kattintok. Föl kell venni még egy alkalmazottat, egyre drágábbak egyébként. A gázsiuk ugyanannyi napra viszonyítva, hogyha én nem emelem meg, de a felvételük az egyre drágább. És most már lehet ilyen housekeeper-t is fölvenni, nos ez jó. Ez teljesen jó lesz nekünk. A jó öreg adó csökkentés. Ez mehet is. Fölvesszük a housekeeper-t. És még jöhet mindjárt egy halgrillező. Mondjuk úgy ide. Picit arrébb rakom, ne menjetek neki. Az csúnya baleset lenne. Most akkor jöjjenek be a pénzek, és utána tudunk majd tovább terjeszkedni. Úgy látom, hogy az elején inkább a kocsma részből, illetve az éttermi
részből van bevételünk, aztán későbbiekben már a fogadó részből, de a fogadóból sokkal több tud lenni, hogyha valaki egyszer megszáll itt a mi kis dülöngélő dorbézolónkba. Már nem a kocsmánk dülöngél, hanem az, akit jó betermel piákból. Egyelőre elégedettek is. Mondjuk ez a 15%-os módosító szerintem jelentősen segít az ügyön. Az egy érdekes dolog, hogy nem lehet egybehúzni ezt a kocsmarészt, hanem csak úgy, hogyha külön-külön leteszem. Arra gondoltam, hogy mi lenne, hogy ezt átpakolnánk ide. Még így is marad profitunk. Következő évszak, az esőzés, na ez azért nem jó, mert 60%-kal megemelkedik mindenkinek a bére, 30%-kal lassabbak lesznek. Igaz, hogy a fürdők és a szállodai szobáknak az ára is növekszik 25%-kal. Egyelőre nincsen olyan, amit ki tudnánk oldani, viszont kéne egy olyan, ami majd csökkenti a béreket, de most még egy napig érvényben van ez a 30%-os csökkentés, tehát akkor plusz 60, mínusz 30, az nagyjából plusz 30 az előzőekhez képest. Persze ezt azért pontosabban is ki lehetne számolni, de most nekünk ez így is jó lesz. Ez most nem közgazdaságtan óra, gyerekek. Úgy szeretném, hogy akkor ide kialakítok egy ilyen 4-es csoportot, és majd itt lehet ezt tovább folytatni. Érdekes módon sokkal kevesebb a takarítási probléma. Lehet, hogy akkor ez a housekeeper ezen is segít. Na mondjuk itt valaki eltalálta csurgatni magát szép magyarsággal. Miért hagy valaki a Dézsa mellett pénzt? Itt vannak a nagy esők, és most tartunk a 8. szintnek a felénél. Mert 700 tapasztalati pont kell, és 350-et sikerült eddig elérni. Itt megmenekültünk attól, hogy mínuszba legyünk. Még mindig nem látok olyat, ami nekünk jó lenne. 2 napig még tartani fog ez az esőzős időszak, és na most kell erre nagyon vigyázni, mert most már minden munkabér tisztán 60%-kal megemelkedik, tehát nincsen adókedvezményünk, adócsökkentésünk. És hogyha bizonyos időnél többször mész csődbe, vagyis többször zárod negatívba a napot, akkor elveszíted a játékot, tehát ezért kell erre figyelni. Azt még nem tudom, hogy ez egy ilyen visszaszámláló-e, hogy mondjuk nem menjél többször csődbe, mint 5 nap, vagy nem lehetsz egyfolytában többször csődben 5 egybefüggő napnál. De ez majd ki fog derülni, most viszont azt mindenképpen szeretném elkerülni, hogy itt csőd legyen. Úgyhogy ezért csak ezt a 2-t fogom megépíteni. Jó, ezt a 3-at, és ide majd jöhet még egy szállodai szoba. Jó tágasra építjük meg a dorbézolót, hogy minél többen tudjanak itt adózni az ivás iránti élvezetnek. Na meg persze az evés iránti élvezetnek is, de te mondjuk elmehetnél mosdani, legalábbis kimoshatnád azt a retkes ruhádat. De egyébként egyszer volt, hogy a kedvenc giroszosomban úgy jelent meg az ember, lehet, hogy valami új volt ott, utána nem láttam ott többször,
hogy ilyen teljesen lehányt, összeételezett pólóval annyira gusztustalan volt, hogy majdnem kifordultam, mondom, hogy én innen nem kérek semmit, de hát igazából, mivel onnét még mindig úgy ettem giroszt, hogy soha semmi bajom nem volt, pedig elég érzékeny a gyomrom, ezért végül kértem egy girosztálat, de hát nem jó szívvel ettem meg. Utána még úgy kísértette az ember ezt. Na, most viszont negatívba zártunk, és azt mondja, hogy 4 nap, amíg csődbe nem megyünk. Ez előbb 2 nap volt, tehát akkor ez azt fogja jelenteni, hogy akkor nem a visszaszámláló működik, hanem a jobb verzió valósul meg. Tehát 4 napon belül helyre kell állítani az anyagiakat. Szóval én azt gondolom, hogy az étellel kapcsolatosan így megszoktuk, hogy ott tisztaság van, és ebből következően nem fér bele, hogyha valaki retkes pólóban készíti az ételt, mint hogy ez se itt teszi bele a semmit a levesbe. De mondtam, hogy az animáció még mindig sokkal jobb, mint a Tavern Masterbe, meg talán rövidebb idő alatt is készült ez a játék, mert a Tavern Master valami 5-6 évig készült, ez talán minthogyha rövidebb lett volna. Kéne egyébként egy olyan ember, aki összeszedi nekem a borravalókat. Milyen jó lenne már. De lehet, hogy előbb-utóbb lesz benne ilyen is. Utolsó nap az esőzésekből, és utána reméljük, hogy egy jobb időszak következik. Úgy látom, hogy külön a fürdő használatáért is fizetnek, majdnem 9 pénzt fizetett érte. 864-et egészen pontosan. Ez itt meg már mindjárt alszik, mert nem kapta meg a piáját, de végül csak evett. Igen, hát ebben a játékban az evésnek sokkal fontosabb szerepe van, és sokkal hamarabb is lehet kioldani, mint egy Tavern Masterbe. Hát lévén, mivel vendégfogadóról van szó, bár itt is igaz az a régi mondás, hogy ne csak együnk, ígyunk is. A szegény táblát itt nagyon fújja a szél. Hoppá! Talpik benne a hányásba, szét ne vigyétek nekem. Az meg ott elcsúszott, de szerintem egyébként én azt hittem, hogy pisi, de ez nem pisi lesz, hanem kiöntött sör. Na, ippek, hogy negatívba végeztünk. Következő a hóvihar, hát ez se sokkal jobb, mert hogy itt meg mindennek az ára lesz kevesebb, viszont most ki tudjuk oldani ezt, aminek következtében 34%-kal kevesebb lesz minden költségünk, tehát ezzel némiképpen ezt lehet akkor mérsékelni, és 30 napja létezik már a dülöngélő dorbézoló, most eső után bekapjuk a hóvihart. Szerintem még jöhet egy hosszú asztal, valószínűleg, hogy el fogjuk ezt bírni, különösen, hogy mindennek az ára csökkent. Kíváncsi vagyok egyébként, hogy majd még hova tud fejlődni ez a játék, de hát azért egy vendégfogadónál számos lehetőség van. Viszont, hogy mindennek az ára csökkent, ez azt jelenti, hogy most majd remekül lehet építkezni is, már amennyire megengedik a lehetőségek. Viszont a borravalók azok nagyon kicsik. És akkor ezek szerint ez az Emery akkor nagyon rendes, mert föltakarítja nekünk a dolgokat. Akkor nem tudom, hogy mit írt az internet, hogy a housekeeper csak a szobákat tartja rendbe, akkor ezek szerint mindent is rendbe tart, és akkor azért kevesebb a probléma, mert én mire már meglátnék egy ilyen kiöntött zöldséget, vagy sárgaságot, addigra már föltakarítja. Aha, ott is van. Ebből simán fölvennék még egyet, de most a költségek miatt inkább nem.
Aha, és ez nem csak csúnya, hanem ez az, amin el is tudnak csúszni. 419, hát necces lesz gyerekek. Nagy csődbe menjünk. Ja, de mondjuk csökken minden költség. Hát, ha nem megyünk csődbe, de húha. Ez most azért probléma. Ezt oldjuk ki, de nagyon gyorsan. Igen, ezt tudjuk kioldani, meg 2 nap és csődbe megyünk. Akkor most semmi. Építkezés, csak a borravalókat fogom összeszedni, azokat viszont minél gyorsabban. 419, igen, ennyit kell összeszedni. Ha ez sikerül, akkor nincsen probléma. Még 2 napig tart a hóvihar, és 2 napig tart a gazdag patrónusok is. A 9. szintet viszont el fogjuk érni, az biztos, de valami iszonyat lassan jönnek ezek a pénzek. Most azt nézem, hogy nem tudnánk-e valamit eladni. 9. szintre fölléptünk, az egy jó dolog, de most valamit ki kéne találni, hogy itt ne menjünk csődbe. Akkor elkezdjük csökkenteni mindenkinek a bérét. Akiét lehet. A csaposokét elsősorban. Fürdős bácsi is jöhet, meg ő is jöhet. 403, hát azt ki kell termelni, mese nincsen. Ha többen szállnátok meg mondjuk, akkor lehetne miről beszélni. És mindjárt vége a napnak. Kevéssé jó hírek. Gyerünk, gyerekek, gyerünk. De nem lesz meg, viszont majdnem 29. Hát, igen. 1 nap és megváltozik minden. Nem fogok semmit sem kioldani, mert minden csak megemelni a béreket. A 10%-os borra való növekedés pedig ezt nem kompenzálná. Na, hát ha most nem tudjuk ezt a 403-at produkálni, akkor elveszítettük a játékot. Ha viszont többen jönnek ide a hotel szobába, az segíthet az ügyön. Ahhoz képest, hogy milyen fényesen indult ez, és mindig csak éppen alatta maradtunk a nullának. Innentől kezdve csak a szerencsében bízhatunk. Azt nézem, hogyha ezeket nem lehetne eladni valahogy. 261. Pár szálló vendég még jó jönne. 310. Netsz történet. Ez. Gyerünk. Kezdjük akkor újra a 30. naptól. Szerencsére a játéknak van egy ilyen autó funkciója, hogy az utolsó naptól újra lehet kezdeni, és minthogyha valamivel jobb feltételek között is engedné ezt meg nekünk. Nézzük akkor, hogyan tudunk helytállni. 2000 alkalommal sikerült kiszolgálni a vendégeket, és akkor most 305 pénzt kéne előállítani, ahhoz, hogy tudjuk fizetni az alkalmazottakat. Tök jó, hogy a legnagyobb hóviharban is meztelenkedik. Jó, hát mondjuk itt bent valószínűleg kellemes meleg honol, na de akkor is. Most már megvan a szükséges pénz ahhoz, hogy mindenkit kifizessünk, és akkor vége is lesz ennek a hóviharos időszaknak. ...174-jel, de most jön a még rosszabb, úgy tűnik. Éhínség. 75%-kal gyorsabban fog amortizálódni a pince, és 20%-kal csökken az ételeknek az ára, illetve 20%-kal csökken a borravalónak is az esélye. Viszont megint jöhet egy adócsökkentés. Úgy tűnik, hogy egyre keményebb
kihívásokat támaszt ez a játék, és ráadásul annak érdekében, hogy ne menjünk csődbe, mindent föl kellett használni. Mondjuk, hogyha csődbe mész, mint ahogyan én az előbb, műsoron kívül meg elnyomtam egy diszkrét káromkodást, nem is olyan diszkrétet, akkor is tudod folytatni. Ezek szerint ez nem egy rossz dolog a tanoncoknak. Biztos, hogy kéne még egy ember, aki ki tudja szolgálni őket, és akkor én ide terjeszkednék tovább. Úgy tűnik, hogy még most mindenképpen a kocsma részt kéne fejleszteni. Ide még 2 hosszú asztal, és akkor fölveszek még egy embert. Így 229. Ez is bőven meg lesz. Úgy látom, hogy minthogyha viszont kevésbé aludnának itt, tehát akkor nem fogok még egy szobát építeni, mert rendszeresen csak 50% körüli a kihasználtsága ezeknek, annak ellenére, hogy mindenük megvan. Viszont lehet, hogy némi dekorációval, mondjuk egy ilyen pandás képpel. Mivel már jó magas a reputációnk, ezért az újévi esemény jöhet, hogy 30%-kal megnövekszik minden piának az ára, és 20%-kal viszont megnövekszik a vendégeknek az elalvási sebessége is. Ami azt fogja jelenteni az én értelmezésembe, hogyha ő elfárad és elalszik, akkor inkább bemegy és lefekszik. Mert hogy most már van hová. Macifej, illetve az első nyár nevezetű festmény 1888-ból. Akkor mindig erre kell figyelni, hogy sikerüljön kitermelni ezt a napi bevételt. Fölveszek még egy szakácsot. Most már elegen vannak ahhoz, hogy mindenki tudjon valahol dolgozni. Ennek ellenére mondjuk egy nagyobb konyha valószínűleg nem ártana. Azt lehet, hogy itt alul méreteztem. Nem is túl boldogok ettől, de hát éhínség van. Meg lehet változtatni minden alkalmazottnak a nevét. Most nem változtattam meg, de a Steam mégis úgy jelezte ki, hogy megváltozott. Mit tudunk még csinálni? Jó lesz az adócsökkentés, ez ilyen hagyományosan bejön. Akkor 250 pénzt kell összegyűjteni, az lényegében már most megvan, akkor végre lehet építkezni. Az éhínség kellős közepén. Azt látom, hogy mindenképpen nagyon fontos nekik, hogy egyenek. Még talán fontosabb, megkockáztatom, mint az ivás. Úgyhogy akkor ide is kialakítunk egy konyhát, sőt ezt nem is úgy kell, hogy fölépítem előbb a kocsmát, hanem simán így mehet. Egy szokásos counter, és akkor kezdjük ezzel az üsttel. És milyen okos ez a Grayson, át is ment magától. Na, csak most így ez a 2, így ezek a 2 konyha között fognak oszcillálni. Ez nem biztos, hogy jó lesz, gyerekek, mert ezzel nagyon sok időt veszítünk. Hú, mennyi pénz. Tele van az asztal. Viszont azóta, hogy 2 konyhánk van, mint hogyha kevésbé panaszkodnának, amiatt, hogy nem kapnak megfelelő időben ennivalót. Titeket pedig most felállítunk és átrakunk ide. És majd, hogyha ki lehet oldani ezt a pulykasütést, akkor beszélhetünk erről a dologról. Na most viszont nagyon szépen végeztünk. Következő, az enyhébb esők 50%-kal többért fognak megszállni, 33%-kal olcsóbban lehet építeni a hálószobákat, illetve 20%-kal csökken a vendégek mozgási sebessége is. Combo Meal, ez jó lehet, bár egy hátrányt jelenteni fog, de gyorsabban fognak főzni, és az emberek is türelmesebbek lesznek. Úgyhogy akkor nézzük meg, mit tudunk ezzel kezdeni. És ebből én azt vettem le,
hogy akkor építsünk még ilyen szállodai szobát. És 250-ig akkor bőségesen költekezhetünk is. Érdekes, hogy most meg mindegyik szoba megtelt. Nem hagyom itt nektek a pénzeket. Simán lehet, hogy egy új housekeeper is kéne. Szobanéni. Lehet, hogy az egyébként pont még bele is fér. Igen, mert eléggé magas a munkaterhelése, de ezeknek is itt. Akkor így most már több mint 300 pénzt kell neki kitermelni. Lassan megyünk a 10. szint felé. Most nézem, hogy ez nem is olyan egyszerű. Könnyen lehet, hogy 3 részes lesz ez a sorozat, vagy akár 4. Valahogy mindig úgy van, hogy persze megtervezem hogy hány résznek szánom, csak aztán mindig sikerül alulméretezni. Például ugye a Twitch-en most vasárnaponként csináljuk a Tropikót, a Twitch-et Andrew City Life néven, szintén eléritek, megköszönöm, hogyha ott is bekövettek, és arra gondoltam, hogy jaj, hát egy alkalom, akár több pályát is le tudunk játszani. Pedig játszottam én már régebben Tropikó 6-ot, de mégis az volt, hogy 3 óra után eljutottunk a pályának mondjuk a harmadáig. Hát az pont semmi, és mondom, nem gondoltam volna, hogy ennyire alulméretezem a dolgot. De valószínűleg azért nem, mert hogy ugye mielőtt gameplayt csinált belőle az ember, tehát nem mutatta meg, hanem csak úgy játszott magába, hip-hop eltelt az idő, elment egy délelőtt, észre se vette, mert hát a gémelés az ilyen, ebbe gondolom egyetértünk, hogy észre se vesszük, ahogy repül az idő, illetve akkor jó egy játék, hogyha észre se vesszük, hogy repül az idő, és utána megint csinálta az ember. Tropikó 6 az különösen amúgy tényleg olyan, amit el lehet veszteni, kihúhat mindenkinek a maradék haja, nekem már nem sok van, és így nem is veszi észre az ember, hogy megy az idő, csak amikor ténylegesen ott van, hogy ebből gameplayt kell csinálni. És még hogyha megvágja, akkor is mondjuk egy 2,5-3 órás tartalomból lesz egy 1,5 órás tartalom. Általában mondjuk én ezeket a videókat meg szoktam vágni, különösen, hogyha nem beszélek semmit, hogy ne üljünk itt a csendben, meg ugye tettem is fel egy szavazást, hogy szeretnétek-e teljesen narráció nélküli játékokat, mert hogy vannak bizonyos játékok, amelyek oly egyszerűek, hogy talán nem is igényelnék azt, hogy legyen hozzá narráció, hát ezt 75% leszavazta, úgyhogy soha ilyen egyértelmű nem volt még a szavazás, mert sok esetben kiegyenlített, de most tényleg az volt, hogy akkor akarják hallani az én csengő-bongó hangomat közben, meg a kommentárt. Ó, és közben 1000 fölött van már a pénzünk, a reputációnk is nagyon szép, na húzzunk erre még rá egyet, csökkentsük a salary-ket. Jó, akkor ez viszont azt jelenti, hogy most lehet terjeszkedni nagyobb ütemben. Ide szerintem maradni fog a konyha, és akkor ezt már most meg is építem, és egyből a helyiséget kell megépíteni. Jöhet ide egy pitesütő, mert a pite az amúgy is egy népszerű dolog, itt a dülöngélő dorbézolóba. Még jöhet egy ilyen mézsör csapoló, és fürdőből egyelőre még többet nem csinálnék, de hosszú asztalból viszont igen. Így már egészen nagyok leszünk. Jöhet még egy szakács, 200 tapasztalati pont, és megvan a 10. szint. És már különben vannak ilyen game roomok is, na ezt nem is vettem eddig észre. Hova rakjam én ezt le? Legyen mondjuk itt, és akkor itt tudtok darcozni. Most arra kíváncsi vagyok, hogy viszont ilyen messzire elmennek-e. Ha nem, akkor
akkor majd áttesszük ide. 1690 pénzt költöttünk. Következő, a még nagyobb fagyás, minden költség csökkenjen 34%-kal, akkor picit áldozunk erre az ügyre. Kell nekem mondjuk 38 pont, ez nagyjából a duplájába fog kerülni, és akkor így mehet is a menet, 353-at kell kitermelni. Lehet, hogy ez itt messze lesz nekik. Van egy olyan érzésem, hogy túlságosan messze lesz, és 7 pénzért tudnak darcozni. Gondolom a későbbiekben majd még egyéb játékok is be fognak kerülni, illetve már most is van ez a labdajáték, illetve a boxzsák. Picit, minthogyha tanultak volna a készítők a Tavern Mastertől, véletlenül pont nagyon hasonlóak. Nem túl boldogok az emberek a dülöngélő dorbézolóban. Lehet, hogy ezt én itt föl fogom számolni. Na, itt bement valaki dobálni. És akkor szerintem az lesz, hogy most már kéne még egy csapszék. Ezt itt el fogjuk adni, és ide teszünk be még egy bárt, és fölveszünk még egy csapost. Némi átalakítás. A maradék hálószobai részeken pedig viszont komfortosabb szolgáltatást fogunk nyújtani. És akkor ez majd úgy is működni fog, hogy én áthelyezem ezeket a szállodai szobákat. Lehet, hogy ide még hátrébb fogom tolni az egészet. Mert akkor itt ki lehet alakítani egy teljes kocsma részt. Ez majd jó fog jönni, de most nincsen nagyon reputációnk, erre pénzt nem is igazán tudok áldozni. Akkor az van, hogy költözik minden a hálószobákból. Nagyon jó lesz az nektek ott hátul. Ide szerintem majd föl lehet építeni egy 3x3-asat. Ja, hát az ágyat azt nem veszem el előled. Egyszer, meg még egyszer. És most már 520 pénzt kéne ki gazdálkodni. Úgyhogy akkor erre menjünk rá. Nehogy megint elveszítsük a dolgot. 10. szint. 9 darab development point és 4 új emberke. Fölvehető. A pince az a 11. szinten kioldható. Több minden irányba elvihetjük ezt a fejlesztést, de mivel olyan jó nagy konyhánk van, ezért arra gondoltam, hogy akkor süssünk most már pulykát. Jó, most megvan a szükséges pénz, hogy ne menjünk csődbe. És itt pedig... ez jó lesz majd, mert ezáltal akkor lehet ide hívni szórakoztató embereket, bárdokat, akik remélhetőleg nem fognak bárdolatlanul viselkedni. Ha-ha. Napi szóviccünket hallották. Menjünk tovább öles léptekkel a 11. szint felé és a borra valók begyűjtéséhez. Egy nap is megváltozik az évszak, most nem tudok semmit sem kioldani. Viszont jó lenne, most már 1500 tapasztalati pont kell a 11. szinthez, hogy ezt minél ütemesebben tudnánk tolni. Még ezt is át fogom majd helyezni. Ide jöhet be majd egy folyosó rész, és akkor úgy leszünk meg. Sokan elégedetlenek, és mindenki az ennivalójára vár, akkor ez azt fogja jelenteni, hogy ezt kell jobban turbózni, és akkor kelleni fog majd még szakács is. Ide jöhet a pulykasütő, és jöjjön még egy szakács. Ezek a morgások érdekesek. Ha meghaladtuk a szükséges minimum pénzt, akkor veszem fel az új szakácsot.
Megint pozitívba zártuk, megint egy hóvihar, viszont ez alapvetően jó lenne, tehát abból a szempontból nem jó, hogy 66%-kal megnövekszik a munkabére mindenkinek, és nincs is olyan, amivel le tudnánk csökkenteni ezt a dolgot. Pénzt sem tudok annyit áldozni, hogy mindennek az ára megnövekedjen. Akkor maradjon ez a borra valós dolog, 589-et kell kitermelni. Az azért nem annyira sok, de nyugodtan el fog férni még egy tálaló, és ide is. Add more food producers. Akkor ez csak a szakácsot jelenti. Ez mondjuk baromi idegesítő, hogy ez állandóan följön. Egyszer elmondod, akkor abból én tudom, hogy mi a helyzet, de addig meg nem akarok többet fölvenni, amíg nem biztos az anyagi helyzetünk. Nem szeretnék megint csődbe menni. Jó. Szerintem ma a 11. szintig eljutunk, és akkor ott zárjuk a mai kocsmázást. Ez még nem most lesz, persze. Most viszont az event következtében, amit ugyan nem jelzett ki a játék, sokkal jobbak a borravalók. Így már meg is van. A mai napra szükséges pénz. Ebből a 4 development pointból kb. Semmit nem tudunk venni. Sajnos. Maximum, ha akarom, akkor díszítgethetem a dorbézolót. Enyhe vesztesség és adócsökkentés mehet. Ez jelentős különbséget jelent, mert majdnem 200-zal kevesebb az, amit így nekem ki kell fizetni. Jöhetnek még, és most már annyian lesznek, hogy szerintem rögtön 2 szakácsot is föl lehet majd venni. Illetve jöhet ide egy kenyérsütő is. 457-et kell kitermelni. Jöhet a 6. szakács. Még simán 8 alkalmazottat föl tudunk venni ezen a szinten. Úgy tűnik, hogy most ritkábban jelzi ki azt, hogy várnak a kajára, tehát akkor, hogyha még egyet fölveszek, akkor már rendben leszünk. Egyszerre 2 Steve Achievement, 25 000 pénzt sikerült összesen eddig elérni, és 25 darab alkalmazottat vettem föl összesen a játék folyamán. 23-an vagyunk, gondolom, akkor ebben benne van az a 2 is, amit a csődbe menetel előtt vettem föl. Próbáljuk meg akkor kifejleszteni a mozgási sebességet, meg az egyebeket is, akkor már elköltöm erre a development pointokat. Az újévi esemény, az jöhet, és akkor egyszerre 2-vel tudjuk ezt megtámogatni. Most vagyunk a 11. szintre való lépéshez szükséges tapasztalati pont harmadánál. És újra itt a karácsony. Jöjjön még egy kukkör, és még egy manci. 519. Ez ugye azért veszélyes, mert hogyha nem lesz az adócsökkentés, akkor jelentősen meg fog növekedni az, amit nekik fizetni kell. 2 is fölvettem. Haladjunk vele. Így akkor most minden development pointot elköltöttünk. Biztos, hogy ide is kell még majd egy konyha. Sőt, ide fogok tenni, igen, egyet, egy ilyen 2-öst, és akkor innét is ki tudják őket szolgálni. Vagy akár, ez itt is lehetne, ez biztos, hogy el kell innét takarítani. Most mondjuk csak az a lényeg, hogy legyen meg a szükséges pénz. Mi van, ha nem gyűjtöm be őket? Akkor ezek elvesznek?
Megint esőzés. 60%-os bérnövekedés. Az brutál. Úristen. 1010 pénzt kell ma kitermelni, de úgy tűnik, hogy a borravalók nem vesznek el, be lehet őket gyűjtögetni. A probléma az, hogy a boldogság, ahogyan indulunk, az már eleve csak 53%, és nyilván ezt a helyzetet majd még rontani fogja az, hogy ha lassan kapják meg, amit rendeltek. A sok elégedetlen hang közben azért az 5000 reputációt összesen sikerült elérni, de most új dolgot építeni azt nem tudunk. Viszont úgy tűnik, hogy ez az 1000-es történet, ez azért össze fog jönni, többé-kevésbé, karácsony esőben. Itt sül a halacska. Milyen hal ez? Lepényhal. Sikerült. Jöhet is a bércsökkentés. Így 200-zal kevesebbet kell kitermelni. Áthelyezem a hálószobát. Majd szerintem a fürdőt is át kell előbb-utóbb. Mondjuk így ide mellé. De az majd legyen még egy következő kör. Most mondjuk olyan kevesen jöttek, és még azok is elégedetlenek. Nem túl nagy a türelem velünk szemben. Ezt a szegény dart szobát pedig kb. Senki nem használja. Azon gondolkozom, hogy lehet, hogy jobb lenne egy összejebb sűríteni ezeket az asztalokat, hogy majd megfordítom, és akkor egyszerűbb lesz az életünk. Nagyon gyéren jöttek ma, nagyon gyéren jöttek. 4 nap megint a csődbe menetelig, de ugye azért is jönnek ennyire nagyon gyéren, mert hogy elégedetlenek. Hiába veszem fel az alkalmazottakat. Még esetleg arra gondolok, hogy ide lehetne egy konyhát betolni, itt a fürdő helyett, és akkor innét is tudnánk kapni az ennivalókat. Nem is olyan könnyű játék, mint én azt gondoltam. Akkor most lesz az, hogy mivel ennyire üresek az asztalok, elkezdek párat eladni, amik ilyen nagyon messze vannak. Amik üresek, teljesen fölösleges, hogy ezek itt legyenek, és ide majd ki kell építeni még egy másik konyhát. Aha, és közben megértettem, hogy ami hatósugaron kívül van, ott nem lehet egyáltalán semmit sem rendelni. Oké, most már megvagyunk erre a napra. Következő, megint jön a gatyarohasztó meleg. Semmit nem is akarnék, de nem is lehetne. Tehát, hogy itt például mindent lehet rendelni, na jó, a pulykát kivéve, de majd azt is megoldjuk, de itt például csak bort meg sört. Mert hogy ez már messze van mindentől. Illetve akkor itt lerakjuk ezt a mézsöröst. Igen. Így akkor mézsört is tudnak rendelni. Na jó kis logisztikai játék ez, nem is gondoltam volna. Itt is tudnak mindent rendelni, legalábbis ételt meg italt. Itt se mindegyik ételt, hiszen például a pulykát valami miatt nem, de ezt is meg lehet oldani. Úgyhogy ezt ide rakjuk, akkor mindjárt tudnak már pulykát is, mert ez a tálaló fogja őket kiszolgálni. Következzék akkor a fürdőnek az áthelyezése, és ide akkor jön még 2 egységnyi konyha.
625-öt kell kitermelni. Az nem biztos, hogy most meg lesz. 413, hát most nem, most mínuszba leszünk. Nem is kicsit, hanem nagyon. 4 nap, de akkor ezek szerint újraindult az újraszámláló. Ez a kétes vagy homályos találkozók, mert ezáltal jobb lesz a tapasztalat, amit begyűjtenek, viszont kevesebb lesz a reputáció. De a reputáció talán most nem annyira fontos, a tapasztalat annál inkább, hogy legyetek jó sokan. Mert itt az is a probléma, hogy ha kevesebb a boldogság, akkor kevésbé fognak ide jönni. Ezt még, hogyha közelebb toljuk. Nézzük csak meg ezt. Majd egy tálalóval lehet, hogy ki lehet itt is bővíteni a dolgokat. Ez itt átmehet ide. És 625 a mai napi cél. Egyébként tényleg az lenne a cél, hogy inkább zabáljanak, mint igyanak, mert abból sokkal több pénz van. Oké, jöhet ide egy tálaló. Ezzel akkor itt mindent lefedünk, és akkor ide is jöhetnek ezek a dolgok. Akkor próbáljuk meg ezt megszerezni. Jó, most már 60% fölött van a boldogság, és közel vagyunk már a 11. szinthez. De mindjárt csinálunk itt neki egy ilyen kis levesest, és nem csinálunk, mert akkor ki leszünk a pénzből. Így sem leszünk meg. Valamivel alatta maradtunk a dolgoknak. Ez egy jó központi asztal. Én ezt most el fogom pakolni. Azért, hogy ide kerülhessen majd a dalárda. De az már szerintem csak a következő részben. Hú, most nagyon sokan csalódottak. Legalább pitét tudnak rendelni. De akkor ezek szerint egyébként az is csalódottságot jelent, hogy ő leül egy asztalhoz, és ő ott nem tud mindent rendelni. Hát mégiscsak vissza kéne ezt rakni oda. Csak itt majd egy ilyen központi helyet szeretnék kialakítani. Gyerekek. Megint fenyeget a kasza. 2 nap. Visszarakom én ezt ide központi helyre, majd valami mást fogok kitalálni. Mind a 2 esetben 58% a boldogság. De ezekből a morgásokból egyébként lehet hallani, ha valami probléma van. Meg itt mind hagytatok nekem borravalót? Rendesek vagytok. És úgy látom, hogy a nap második felében, mint hogyha többen jönnének, tehát akkor ezek szerint napon belül is van egy ciklus a játéknak. Na itt most ez látszik, hogy ezek egyikes sem jut kajához. Mit rendeltél? Ez a baj, hogy nem látszik, hogy mit rendelt. Csak az elégedetlenség. Ide kell valószínűleg baj még egy ilyen üstöt rakni. De nem tudom, hogy mit rendelt. Tehát ez a probléma, hogyha én tudnám, hogy mit rendelt, akkor ez egyszerűbb lenne nekem. 625. Akár még meg is lehet. Szerintem most ez meg lesz. Igen. Nem sokkal, de megvan. Végre nem negatívba végeztünk. Ez kéne majd. Csak most erre nincsen fedezet. Viszont a mai nap szinte egészen biztos, hogy össze fog jönni a 11. szint. No, itt voltak nagyon elégedetlenek, ami több minden miatt lehet, de szerintem a probléma az az volt, hogy nem volt elég szakács. Úgy a nap első felében még el is vagyunk ezzel, és utána kezdődnek a problémák.
Ezzel akkor elértük a 11. szintet, amellyel majd a pince szint is elérhető, ám előtte, amit mindenképpen szeretnék, hogy legyen majd nekünk bárdunk, aki itt szórakoztatja a közönséget. Megvárjuk még ennek a napnak a végét, addig én szépen itt begyűjtöm a borra valókat. Most megint elkezdtek elégedetlenek lenni. Lehet, hogy úgy, ahogy van, akkor ezt az asztalt megszüntetem. Nem kell az ide. Valószínű, hogy az is a baj, hogy túlságosan messze van a pincérektől is. Itt még egy kicsi fejleszgetés, és akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. A jövő héten pedig akkor folytatjuk ezt a jó hangulatú játékot. Pénteken pénteki stratégiák, vasárnap pedig a szokásos stream. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!